Ez a sárga. Lili, hát így nem fog figyelni. Lili, ez a sárga, ez a lila. Figyelj, vedd el a sárgát. Az a sárga, igen. Most anya megkeveri. Figyelj. Vedd el a lilát. Ügyes vagy. Most ide tesszük a kéket. Ez itt a kék. Figyelj. Vedd el a sárgát. Sárgát. Nem. Sárgát. Sárgát. Nem, és annyira nem. Figyelj. Csücsülj fel. Na, vedd el a kéket. Kéket. Ügyes vagy. Na. Vedd el a kéket. Ügyes. Na, csücsülj vissza fel. Csücsülj fel. Nem megunta, úgyhogy ennyi volt.